Sziasztok! Az én nevem Vélket és egy újabb videóval érkeztem. Szeretném elmondani, hogy hogyan tudsz fejlődni kis karakterként, hogy tudsz farmolni kis karakterként, és főleg itt Titán szerveren Európáról sajnos nem tudok beszélni, de tudok néhány ötletet adni. Én nagyon szeretem az amerikai szervert, nagyon sok minden olyan árban van, amit ezért meg tudsz már engedni magadnak, és tudsz ezért elég jól farmolni, és nem kell harára dolgozni magad. Kis karakterként sem. A legalapvetőbb, hogy ugye most eleve event van, tehát EOD 1, EOD 2, IC1, IC2, Forbidden Island. Talán széne 1, széne 2, pontosan nem tudom, de utána lehet nézni a weboldalon. Ezek mind benne vannak, ugye a prémiumok is, bár én elitet csinálok. Miközben én csinálom a napi rutinomat, ugye gondoltam, hogy elmondom, hogy kicsikként hogy lehet fejlődni. Na most ugye ezeket a prémiumokat már nagyon kevés CP-vel is le lehet nyomni, nektek nem kell elitet nyomni, nekem pedig hát ez a könnyebb, ugye Orbis jó, mert ugye abból Rune Slotek Standard, már Rune Standard lehet craftolni, de kicsinként bemész, én már ajánlom azt is, ha csak leadet tudsz menni, EOD 1-et tudsz menni. Azok a készletos itemek, amik mondjuk leadben esnek, el lehet őket adni. Lehet senki nem mondta el, de itt például hatalmas ára van a Tether szerveren a Blue ST-nek is, tehát a Blue ST-n az olyan 3-5 milla per darab, tehát már az. A kavicsoknak az ára azért eléggé az egekbe szökött 300-400 misi, már csak 300-400, igen, 300-400 ezer, az, és ugye több mint 1 milla felett van az Upgrade Core Highest. Én tudom ajánlani azt is, ugye a készletos Blue ST titániumot. A titánium az is elég drága, én is veszem, hogy tudom, 2-3-5 milla felett van, ez attól függ, hogy mit adsz el. Három nagyon jó dungeon tudok, most direkt kivettem jobb, most a alsó sarokból, hogy lássátok. Ez a három, ugye a Copilid, ugye ezt a Forgate-be kell bemenni, ha tudjátok biztos, ott, ahol a Hailey volt, a Hailey laboratórium. Bemész, napi egyet lehet menni mind a háromból, de ott EOD 1, a régi EOD 1, és amennyiben nem ismered a dungeon-t, én úgy gondolom, hogy inkább ne csináld meg, de már a másik kettő csak kavicsot ad, és itt a szerveren nagyon könnyen lehet kavicsokból pénzt szerezni. És azért csak azt hiszem a Copilid az 500 000, ez pedig 800 000 a Ruin Station, és ugyanúgy 800 000 az EOD 1. Ezekből nagyon jó pénzt lehet csinálni, vagy amennyiben collection csinálsz, akkor collection-t fejlesztesz. Ugye mondtam, hogy prémiumokat, ugye napi egyet mész, azt visszaadja a játék, ugye 30 napon keresztül minden nap visszakapod, több lehetőséged van arra, hogy jobb dolgot droppolj, és úgy gondolom, hogy ez azért már megéri. Amit nagyon megéri kis szinten, ahogy mondtam, az eventeket meg kell fogni. Tehát, mint event, EOD 1, EOD 2, amennyiben tudod csinálni, nagyon kijövedelmező, a cuccokat el lehet adni, tehát a készlotosokat, kivéve azt mondom, a Perisztinorb és hát a vépeneket, azokat nem nagyon, de minden, ami mondjuk FA, FB, FG, DM, Bleeder, tehát a készlotosokat, a kéket el lehet passzolni. És meg lehet azért, nem mondom, hogy gazdagodni, de azért fel tudod valamelyest, ugye, meg tudod tolni azért a pénztárcádat. Tehát itt nagyon jól lehet fejlődni. Készletes ütemeket nagyon könnyű eladni a kéket. Ugye nagyon sok a crafter. Még ha nincs is sok, de azok, akik vannak, azok állandóan vásárolnak. Amennyiben tudsz craftolni Merchant Chloe-nál, amit nagyon ajánlok, induljál el craftolni. Ugye 1-től 1000-ig, ugye a Sword Image Amplifier, a Titanium, hát EOD 1-ből ki lehet simán hozni. 1000-től 2000-ig a Shadow of Titanium. Ugye ott, ahol írja, hogy milyen belépőket lehet craftolni, ott oda is van írva,
Ugye a belépők, hogyha már látod, hogy milyen belépőket lehet craftolni, azokból a dungeonokból ki is lehet szedni. Így nagyon tudom ajánlani. Az EOD egy belépőnek hatalmas ára van, ugye mindig eventszerűen nézzük a marketet. Most például ugye, mivel nagyon olcsó, hogyha craftolsz, tehát magadnak így nagyon jövedelmező, de ha eladsz, akkor nagyon jól jársz. Annyi, hogy Astra School, ugye Szenélien nagyon sokat kell fejlődni, emiatt, de azon kívül nagyon megéri. És ilyenkor azért nagyon sokan kapnak az alkalmon, hogy majdnem 100 milla egy stack Astra School, tehát mindig figyelni kell a marketet, milyen eventek vannak, és mik azok a lehetőségek, amiket ugye te meg tudsz fogni, mint kicsi. Ebből az eventből rengeteg safeguardot, amulett, tehát amulett safeguard, earring safeguard, bracelet safeguard, tehát mindent el lehet rakosgatni. Szerviz kicsiknek nem ajánlom, hogy adj, mert ugye, ha nem ismered az illetőt, akkor igen, csak pofárás, és lehet nem fizetnek ki, vagy lehet azt mondják, hogy szkémeltél. Én nem ajánlom kicsikként, de saját magadnak felgyűjteni igenis egy jó dolog, mert a későbbiekben szükséged lesz rá. A többi, hát Hazard Valley Hard. Ugye a Hazard Valley Hardról ugye mit kell tudni? 800 000 alc és ugye 2 fourscore kell. Na most 2 fourscore hely, az olyan 500 000 alc itt nálunk, és tehát 1.800.000, egy UCHH és egy UCH már tudja fedezni a belépődet. 3 belépő kell 5 körhöz, ebből csak profitálhatsz. Tehát ez egy profitáló. Plusz, ha még esik Minesta, az is nagyon jó árban van, 15-18-20 milla között szokott mozogni. Tehát már nagyon jól tudsz járni. Én nagyon ajánlom, ha le tudod tolni az összeset, akkor told le az összeset, ne problémázzál rajta, megéri, mert a kavicsok ára nagyon drága. Tehát ez lenne, tehát minden, ami kis dungeon neked megéri, főleg ezen a szerveren. Európán, ha jól tudom és jól hallottam, akkor túl olcsók a kavicsok. Ott nem éri meg semmit sem eladni, csak ami nagyon eszeveszed drága. De ami nagyon eszeveszed drága, az biztos olyan helyről esik, amit te sajnos még nem tudsz kivinni kis szinten. Itt pedig már kis szinten is uh, talpra tudsz állni, tudsz egyről a kettőre lépni. Én csak ajánlani tudom, hogy azok, akik nagyon szenvednek, adjanak egy lehetőséget. Ugyanaz a felhasználó jó ezen a szerveren is, főleg ha prémed van, és a többi ugyanígy prémed lesz itt is. Feljössz, megnézed, ha tetszik, én úgy gondolom, hogy megéri megnézni, egy-két nap kiesés, nem sokat osz vagy szoroz, vagy feljössz egy fél napot ide, fél napot oda. Lásd, hogy milyen. Itt azért, ha találsz egy olyan güldet, vagy megkeresel engem, én még mindig úgy gondolom, hogy jobban jársz. Mi mindent elmondunk az eventekről, amit csak tudni lehet. Én szerintem megosztottam azt, amennyi tőlem tellett, így kis szintesen, és ugye kis karakternek csak azt tudom ajánlani, hogy minél többet arra összpontosíts, hogy a marketet nézd, tehát az alhát. Tudnod kell, mit kell eladni, mi az, ami megy, és ugye a saját pénzedet forgatni úgy belépőkre, hogy annak az ára 100%-osan visszatérjön, plusz ugye rá a bónusz. Amennyiben nem kapod vissza, vagy csak azért csinálod, mert mondjuk collection vagy, nem is tudom, magadnak farmolsz, amulett, stb. Az teljesen érthető, akkor ne várj pluszt magadtól, hanem csak arra koncentrálj. Amennyiben pénzt szeretnél, akkor mindig koncentrálj arra, hogy mi mennyibe kerül, mit mennyibe tudsz eladni, és az a közösség, ahova kerülsz. Ha ne talántán van mondjuk crafter, tudjál eladni készletos kékitemeket, mert ez mind-mind használ. Mindenki, meg persze figyelj oda, hogy ne húzzanak le. Átlagban egy normális guild az
ugye kifizeti mindig azoknak az embereknek, akik, tehát őket mondjuk farmereknek, tehát ők azok, akik farmolnak nekünk, és mi mindig egyenlően fizetünk mindenkinek, sosem húzunk le senkit, mi kraftolunk. A kraftot is ugye lehet húzni Merchant Chloe-nál, de mi egy másik kraftot csinálunk, ugye. Én Orb-kraftot csinálok, emellett FA, FG és FB-t kraftolok, tehát és ez mind ugye kijövedelmező, mert van, aki megvegye tőle, tehát átvegye, és innenstől neked profitáló. Úgyhogy remélem, hogy ez a videó segített valamelyest. Próbáljatok meg minél többet, ugye, megtudni a szerverről, mi az, ami pontosan kell a szervernek, mi az, ami mindig eladásban van, ugye egy körforgás, és akkor többet fogtok tudni elérni. Minden jót kívánok nektek! Sziasztok!